Sziasztok! Sok szeretettel köszöntelek titeket a Jézus Krisztusnak a nevében. Én az Isten Szent Szelleme által kaptam tőle egy indítatást azzal kapcsolatban, hogy írjak egy könyvet az Isten választottjainak, melyben őszintén gátlások és takargatások nélkül beszélek arról, hogy Jézus Krisztus mit mond arról, amely az istentelen egyházakat, istentelen gyülekezeteket és az istentelen felekezeteket körülövezi a pénz tekintetében. Isten igéjében az van megírva, hogy ingyen vettétek, ingyen adjátok. A hamis, istentelen egyházakban pedig semmi sincs ingyen. A könyvemben írok arról, hogy Jézus Krisztus mit gondol erről. Mit gondol Jézus Krisztus arról, hogy államilag támogatva vannak az egyházak, állami támogatásokat szednek. Mit gondol Jézus Krisztus arról, hogy pénzért történnek a temetkezések, bemerítések, más néven keresztelések? Mit gondol Jézus Krisztus arról, hogy adakozás, tizedfizetés? Írok a könyvemben arról, hogy Jézus Krisztus mit gondol arról, hogy körbe-körbe jár az Isten tisztelet alatt a kosár. Mit gondol Jézus Krisztus arról, hogy az Isten tisztelet alatt, előtt és után büfék működnek, ahol vásárolhatnak különféle termékeket a juhok az Isten tisztelet alatt? Írok a könyvemben sok egyéb dologról, amely az istentelen hamis egyházakat, gyülekezeteket és ismétlem önmagam felekezeteket körülövezi a pénz tekintetében. De még mielőtt bemutatnám számotokra a könyvemet, melyet írtam az Isten Szent Szelleme által, szeretnék számotokra bemutatkozni. Pocók Márk Jánosnak hívnak, kit neveznek állandó presbiternek. Jézus Krisztus gyülekezetének vagyok én és az én házam néppad tagjai. Én 2015-ben fogadtam be Jézus Krisztust az én szívembe. 2015-ben hoztam meg életem legjobb döntését, mely során azt mondtam, hogy szeretném, ha pozitív irányba megváltozna az én életem. Én olyan ember voltam, aki nem vetettem meg a kábítószerfogyasztást, nem vetettem meg az alkoholt, nem vetettem meg a dohányt, nem vetettem meg a különféle tisztátalanságokat, paráznaságokat, és sok egyéb bálványimádást, és sok egyéb mocskos, utálatos bűnt. De 2015-ben meghoztam életem legjobb döntését. 2015-ben találkoztam egy emberrel, akit név szerint úgy hívnak, hogy Kállai László pásztor. Ő Jézus Krisztus gyülekezetének a pásztora, akit mikor megismertem, akivel mikor találkoztam, ő hirdette számomra Jézus Krisztust. Hirdette számomra azt, hogy Jézus Krisztus meg tudja változtatni pozitív irányba az én életemet. Hirdette számomra azt, hogy Jézus Krisztus, ő a szabadító, ő az, aki meg tud engem a különféle bűneimből szabadítani. Így hát engedelmeskedve az Isten szavának, befogadtam Jézus Krisztust az én szívembe. Azt mondván, hogy én már többé nem magamnak élek, hanem Jézus Krisztusnak szeretnék élni. És többé már nem az én elmém, az én gondolataim, az én mocskosságom szerint szeretném élni az én életemet, hanem az Isten szava által. És az Isten szavára fölépíteni az én életemet, amely a Biblia. 2018 márciusában pedig Kállai László pásztor fölkent engem Jézus Krisztus gyülekezetében, presbiteri szolgálatban. Így hát több év elteltével kaptam azt az indítatást az Isten szelleme által, hogy írjak Isten választottjainak egy könyvet, melyben beszélek arról, hogy mit gondol Jézus Krisztus a pénzről, a pénz szerepéről, amely a hamis egyházakat, a hamis gyülekezeteket körülövezi. A könyvemnek az a címe, a pénz mozgató szerepe a hamis egyházakban és gyülekezetekben. Köszönöm szépen, hogy megnézted a videómat, az Úr Jézus Krisztus kegyelme, az Istennek szeretete és a Szent Szellemnek közössége legyen mindnyájatokkal. Ámen.